Meghívó híján csak a bennfentesek tudhatták, hogy az idén sem maradt el a május 1-i felvonulás Tatabányán. A szakszervezeti konfederáció szervezésében vonult a menet a Szentborbála tértől a Csónakázótóig, ahol a városi majálist rendezték. Akik látták, azok, és én úgy gondolom, mindenkit szeretettel vártunk. Úgy volt először, hogy Budapestre megyünk, a központi, mivel a polgármester úr megígérte, hogy az idén a város megszervezi a majálist, akkor meghívtak bennünket, hogy mi is betelepülhetünk és részt vehetünk itt a rendezvényen, örömmel tettük, hát akkor gondoltuk, akkor színesítjük a felvonulással. Azt hiszem, hogy a május 1-e, a munkaünnepe, ma is időszerű az, amit ezelőtt 120 évvel megálmodtak, hogy 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás, ez ma is aktuális. És mi ebben ennek a szellemébe szerveztük meg, mi a bérből és fizetésből élőket képviseljük, és nekik bizony nagyon sokszor szükség van arra, hogy 8 órát dolgozzanak csak, mert ma már nem 8 órát dolgoznak, hanem sokkal többet. És sajnos nincsen 8 óra pihenés, mert nincs rá idő. A szórakozásra meg, mivel nincs pénz, szórakozásra sincs pénz. Sok a nyugdíjas. És mondjuk megmondom őszintén, a legnagyobb bánatom az, hogy az aktív dolgozók valahogy nem érzik azt, hogy végsősorban ez értük van. Értük van. Mert ki vannak zsákmányolva. Tehát, hogyha egyszer nem tiltakozunk az ellen, amit a mi ellenünk tesznek, akkor ki fogja ezt képviselni? A majálist kihasználták a pártok is, hiszen több szervezet is kitelepüléssel várta az érdeklődőket. A szolidaritásnál budapesti vendéget is köszöntöttek. Csekély Gyula kollégánk, aki az együtt választási kampányát irányította, ebben a Választóketi Elnök a Szolidaritás Mozgalomból meghívott, mert az ország több pontján van jelen Bajnai Gordon pártszövetsége május 1-én. Én majd nem sokára el fogok rohanni Budapestre, mert nekünk a Szabadság téren van egy központi majális rendezvényünk, de nagyon sok helyen az országnak a helyi csoportjaink, ahogy itt Gyuláék is, szerveztek helyi majálist, ezért jöttem el. Jelenlegi helyzetben nyilván két dologról, egyrészt a munkavállalók helyzetéről, amely akárha csak pár héttel vagyunk egy súlyos választási vereség után, nem tudjuk azt mondani, hogy minden rendben van, mert nem azt kapott igazolást, amit a Fidesz a munkavilágában csinált. Elvett munkavállaló jogokat, csökkentette a szakszervezetek befolyását, be is fogjuk jelenteni a mai napon, hogy mi az új munkatörvénykönyvét kezdeményezünk az első héten a parlamentben, mert rengeteg probléma van ebben. Téved a Fidesz, ha azt gondolja, hogy akár itt Tatabányán arra a munkaügyi politikára, arra a munkavállaló ellenes politikára kapott áldást a választóktól. Sok oka van a vereségünknek, ezt mi is elkezdtük elemezni. Mi azért nagyon sokat dolgoztunk, segítettük az itteni szocialista jelölt kampányát és Gyula csapatával. Az egészen biztos, hogy ezzel együtt május 1-én egy baloldali mozgalomnak, mint amilyenek mi is vagyunk, el kell mondanunk, hogy mi a munkavállalókért politizálunk a parlamentben is. Zsíros kenyérrel, illetve hagymával várjuk azokat, akik betérnek hozzánk többek között, és szintén egyetértek Viktorral, mert ami most történik, és a munkatörvénykönyv alatt, az nem más, mint egy modernkori rabszolgatartás. Sajnos azok a dolgozók, akik friss felvételt nyernek, munkaerő közvetítő irodákon keresztül, holott erre létrehozták a munkaügyi központokat, és őnekik kellene ezeket a dolgozókat kiajánlani. Nem így történnek a dolgok, és aki friss munkaálló, például egy multinál, az több hónapot vár arra, hogy megkapassa azokat a juttatásokat, amit egy ott dolgozó megkap, pedig hát tudjuk, ugyanazért a munkájáért ugyanazt a bér járna. És sajnos ez most nem így történik, és tanúja vagyok, illetve mindenki látja azt, hogy létezik ma már egy munkavállalói éhség. De hát egy olyan dolog, hogy nem bírnak megélni az emberek abból a jövedelemből, amit munkából teremtenek elő, sőt olyan munkából, ami túlmunkára épül. És ezen változtatni kell. Szemben az MSZP-nél a párt országgyűlési képviselője is ott volt a majálison. Elsősorban egy baloldali ünnep mindig a munkavállalók nagy ünnepe, de természetesen ebben az évben a speciális, hiszen május 1-e az az Európai Uniós csatlakozásunk napja is, és annak az ünnepe, úgy tetszik, és hát nem sokára, 24-25 nap múlva Európa parlamenti választásokat tartanak az országban, és természetesen ezen a május 1-én ezt az együttlétet a város lakóival kihasználjuk arra, hogy az európai parlamenti elképzeléseinkről, az európai parlamenti kampányunkról is
szót váltsunk velük. Tehát egyfelől a természetesen megünnepeljük a munka ünnepét, másfelől pedig szót váltunk arról, hogy mit is szeretnének a szocialisták Európában. Ez összefügg egyébként, mert az európai minimálnyugdíjat, az európai minimálbért, az alapvető élelmiszerekre azt szeretnénk, ha egész Európában szabályozva lenne, hogy egy számjegyű áfa lehessen. Azt szeretnénk, hogyha Európában azonos munkáért a nőknek és a férfiaknak azonos bér járna. Ezeket fogjuk képviselni Európában, hogyha úgy döntenek a választók, hogy minél több MSZP-st küldenek Brüsszelbe, hogy képviseljék az érdekeiket. Még egy nagyon fontos dolog van, csak a Magyar Szocialista Pártnak van befutó helyen, európai listáján Komárom megyei képviselője, ez az esztergomi illetőségű Wing Fein képviselőtársam, úgyhogy ha Komárom megyeiek azt szeretnék, hogy Komárom megyének közvetlen képviselete legyen az Európai Parlamentben, akkor még inkább támogassák a mi listánkat. A Fidesz sátornál találkoztunk Bereznai Csaba alpolgármesterrel. Egyrészt jól érzik a munkat, beszélgetünk a választópolgárokkal, nagyon sok tatabányai keresi fel a sátrunkat. Egyrészt kölcsönösen gratulálunk egymásnak, hogy ők támogattak minket, mi támogatjuk őket. Megbeszéljük azt, hogy az Európa Parlamenti választáson milyen esélyek vannak, nagyon sokan ezt kérdezik. Tehát az önkormányzatiról is esik szó, bíztatnak itt sokunkat arra, hogy akkor vállaljuk a következő ciklusba is a feladatot, milyen problémák vannak, mi van a járdával, a hintával, az utcával, a parkolóval. Igazából azt tesszük, ami a dolgunk, beszélgetünk a választópolgárokkal. Tehát május 1-e, ez mindig is a Munkás Szent József óta a munka ünnepe. Szerintem Tatabányán téren tényleg jól teljesít a város. Nagyon sok olyan cég van, aki ide települ 10-15 évvel, és második, harmadik ütemes fejlesztését valósítja meg. Látszik itt az ábrákon is, készítettünk grafikonokat, hogy az elmúlt 4 évben mit sikerült téren előre lépnünk. Nagyon komoly volt az a teljesítmény, amit a tatabányai munkavállalók, a cégek, és nyilván egy kicsit az önkormányzat segítségével elértünk a munkahelyteremtés területén. Igazából most olyan szinten van a munkanélküliség, hála Istennek olyan alacsonyra 6% körüljel csökkent, ami 2008-ban volt, és ezt a idejében és meg jövőre is tovább tudjuk csökkenteni. És igazából erről beszélgetünk, nagyon sokan kérdezik ezt, hogy melyik cégeknél milyen munkaerőfelvétel van, mit tervezünk még, kis vállalkozókat hogyan segítjük, erre a pályázatról is nagyon sokan érdeklődnek. Tehát azt gondolom, hogy ez a legfontosabb kérdés, hogy munkát teremtsünk, hiszen hogyha munka van, akkor minden van. A délután és az este már nem politizálással, hanem szórakozással telt. Felállították a májusfát, ezzel elkezdődött a további program, melyekről holnap láthatnak majd bővebb tudósítást.